Van szerencsém nagy tisztelettel köszönteni a Viaszat 6 nézőit az első európai bikini ligában, az A csoportban Csehország és Görögország együttesei a második mérkőzést játsszák. Ők természetesen nem görög lányok és nem cseh lányok, hanem görög bikini fölsőbe és cseh bikini fölsőbe bújtatott magyar manökene. Éden Levente, a Nemzetközi Labdarúgó Szövetség képviseletében. Zseniális volt a pénzfeldobás, a kezdés pedig a cseheké. A görög együttes a nyitómérkőzésen egészen messziről jött és egészen magasra jutott. Üt az óra az ellenfélnek? Úgy gondolom, hogy nagyot fog ütni. Úgyhogy a csapatunk szerintem nagyon felkészült. És meg tele vagytok sikerélménnyel. Igen, és hasonlóképpen fogunk most itt teljesíteni. Hát először egy kicsit buktok, először egy kicsit kaptok ilyen kamugólokat, és utána? Úgy gondolom, nem szeretnénk kamugólokat. Hanem rendeseket kaptok? Én igyekszem mindent kivédeni, úgyhogy hajrá görög csapat! A cseh együttesnek nem olyan egyszerű a helyzete, hiszen már egy vereségben van a zsákban, és hát nem lehet tovább várakozni a jó teljesítményre, nem szabad vártatni a nézőket sem arról, hogy nyerjetek. Telegázzal megy majd a cseh együttes? Reméljük, igen, az elmúlt napokban gyakoroltunk, és reménykedünk abban, hogy sikerül legyőzni a görögöket. Valami sportknédlit ettetek előtte, hogy azért megfelelő formában, úgymond jó formában jöjjetek? Nem ettünk. Semmit? Semmit, szinte csak rostos dolgokat. Éhesek vagytok a sikerre? Eléggé, nagyon-nagyon éhesek. Oda Marós cseh együttes és egy magabiztos görög csapat összecsapása következik. Éhesek a szurkolók is a játékra. Az első rúgó Krista, a cseh kapusa, vele szemben pedig Reni, a görögök reménységének hordozója. A szabályok egyszerűek, 9 méterről kell a gólvonal mögé gurítani a labdát. Sikerült Krisztának! A hölgyek egyébként hosszú válogatás után kerültek be a kezdő együttesbe. Nagyon sokan jelentkeztek a büntető nevezetű sorozatra. Aj, hogy feszült a lovaglóizma Reninek. Próbáltam csak a labdára koncentrálni, hogy bemenjen, és lehetőleg középre rúgjam a labdát, mert azt általában kivédték. Ilyen delejes tekintettel el is hisszük, amit mond Krista, a csehek kapusa. Nagy megkönnyebbülés. Sikerült a gólvonal mögé erőszakolni a labdát. Aj, egy ütemmel maradt csak le Reni. Esztétikailag egyébként tökéletes volt a mozdulat. A cseh kapusa Krista beöltözik, Reni, aki ugye formabontó módon egy órával a karján sportolgat. Hát sok egyéb ruha nincs rajta, az tagadhatatlan. Oldás vagy kötés, siker vagy balsiker. Nagyot védett Krista! Reni, a csapatkapitány kihagyta. Gyönyörű volt, ahogy rá gömbölydött a labdára Krista, a cseh kapusa, majdnem ilyen kiskifli, nagykifli verzió született meg, és a nekifutás szemrevaló volt a lövés. Viszont nem szemmel, de hárított Krista. Görög szurkolók meg megdermedtek, ott leoldottak a háttérben. Annyira tragikusan érintette őket ez a görög dráma. Beöltözik Reni, görögök kapusa, szerelvényigazítás, mint a jégkorongosoknál. A következő rúgó Bianca. Csemeszbe bújt magyar hölgy, előtte még egy kis sminkigazítás, Reninél természetesen ragyogó fiatal hölgyekről beszélünk, akik nagyon ügyelnek az outfitre, mert sportolás közben az fontos! Bianca mellé lőtte, dermesztő módon mellé lőtte. Igazából Reni, a görögök kapusa csak mellé lépett, de nagyon nem kellett közbeavatkoznia. Hát sajnos Bianca ennél a lövésnél elég keveset égetett el, már ami ugye az energiahordozót jelenti. Alig suhant a bal kapufa mellé a labda. Következik Krista, Görögországból. A cseh szurkolók Kristát, a cseh kapusát értetik, tehát Krista kontra Krista. Hú, az első vetődés! Krista pedig a hínárhajú hölgy mellé lőtte a labdát, és hogy dobta a testét Krista, a csehek kapusa. Itt is jó volt a lendítés, csak mintha egy picit mellé nyúlt volna a labdának, illetve nem optimális testrésszel találta el. Nem teljesítettem túl jól, azonban én próbálok nem letörni, hanem motiválni magamat még jobban, hogy a továbbiakban, hát ha akkor sikerül, mert nem szabad, hogy letörjön az ember.
Ilyen egyszerű a játék lényege. És egy egészen különleges szemszögből figyelhettük, ahogy Krista utána csusszant a labdának. Csilla, a csehek csapatkapitánya, több csébetű nincs ebben az akcióban. Ez idegesítő lehet, hogy Csillának pont a görög szurkolókkal kell szembenézni. Lássuk, mennyire profi a hölgy, mennyire teszi túl magát ezen a zavaró tényezőn. A bemelegítése minden esetre első osztályú. Itt egy picit láthattuk Kristát a maga valóságában, de most Reni, na hangsúly Reni! Szép védés volt. Rutinos, tapasztalt kapus Reni, bár először játszik a Bikini Ligában, a büntető nevezetű produkció pedig milyen ügyesen húzta össze a térdét Reni. Érezte, hogy esetleg ott a lába között átsuhanhat a labda. Eszter következik Görögországból. Hát nem tudom, hogy jó ez a jelző, de olyan, mintha rája tekintetű lenne. Krista ezzel próbálja meg idegesíteni Esztert, a görögök rúgó játékosát, aki még egy csinos testfestéssel is készült a mérkőzésre. Krista a győztes! Éppen egy picit kellett csak arrébb csoszongálnia Krisztának, a csehek kapusának. Maga a lábemelés jó volt. Talán túlságosan hosszú ideig tartotta ki a lábát Eszter. Noémi keresi a vőlegényét ott a szurkolók között, de hát ő nem jött el, mert tudja nagyon jól, hogy Noémi megtiltotta neki, mert az ő jelenléte csak zavaró. Noémi úgy néz ki, hogy egy picit mintha fázósan készülődne a büntetőrúgáshoz, vele szemben Reni. Reni újabb hárítása! Reni lassacskán a görög mitológia hőse lesz, természetesen még egyszer hangsúlyozom, hogy ő magyar lány, csak görög felső részben, meg hát ugye az alsó is a görög nemzeti együttes jelképezi. Jaj, micsoda anatómiailag tökéletesen végrehajtott rúgó mozdulat Noémitől. Eddig egyetlen egy gólocska született ezen az összecsapáson, ez vagy a két kapus dicséri, vagy pedig az, hogy a rúgó játékosok nem képesek megbirkózni a felelősséggel. Iza! Puszítad, Iza! Szerelmesek lesznek ebbe a feketehajú görög lányba a férfiak. Könnyű lenge tánc, mondhatnám úgy is, hogy egy picit gerjesztő. A piercing használata itt engedélyezett. Iza készülődése. Védett Krista! Újból jól hárított, megint egy pazar vetődés. Ezt kétújjas bundakesztyűben nem lehetett volna hárítani. Kell hozzá egy ilyen sportfelszerelés, amiben Krista burkolta a testét. Iza pedig nem tudta megbabonázni a labdát, nem jutott át a gólvonalon. Kikészült. Nagy nyújtózkodás kellett ide. Egyetlen egy gólocska, és a 9. rúgó játékos Edina következik. A cseh válogatott képviseletében a győztesnek 3 pont jár, a vesztesnek 1 sem. És ahogy elhangzott, az első mérkőzésen a csehek kikaptak, a görögök meg nyertek. Most pillanatnyilag a csehek állnak jobban. Edina esetleg bebiztosíthatja a sikert az utolsó rúgóként. Ez a kapufa! Nagy szerencse, hogy a szurkolók messzebb állnak a kapufától, mert a forgács esetleg rájuk fröccselhetett. Ott a döndülés. Ezt nem tudta elviselni a kapufa sem, csak úgy egy helyben állva. Ez egy nagyon szép mozdulat volt. És egy nagyon jó illatú lövés, és a hangeffektus hozzátartozva, hát a méreg az Edinából teljesen őszintén fröccsent ki, mert nagyon ideges volt. Krista, aki eddig romba döntötte a görög válogatottat, Dia szerelvény igazítása végül is indokolt, mert ugye mindennek jól kell állnia. Egy nagy védés, Krista! És mivel Krista szinte minden lövést megfogott, így a cseh csapat nyerte ezt a rangadót az A csoportban. Igazából innentől kezdve teljesen nyílt a dolog, mert a csehek is győztek,
A görögök kikaptak, ők nyertek az első fordulóban. Még a madarak is elvándoroltak Dia testéről ezután a büntető után. Ha jól láttam, ugye ott a nyomok alapján, ez történt. Az A csoportban. Köszönöm, hogy figyeltek ránk, viszontlátásra búcsúzunk.